az itt van a patak. Ez a háromszög volt. Igen. Térkép segítségével osztották fel egymás között Szekszárd utcáit a szúnyogírtást végző szakemberek még 2021 nyarán. A gyors egyeztetést követően már indultak is az erre a célra átalakított autóikkal. Kora estétől késő éjszakáig jártak végig utcáról utcára a Tolnai vármegye székhelyet a kocsik. Hangos útjuk során az emberre és a gerincesekre ártalmatlan, de a szúnyogokat elpusztító permetet szórtak. Most ismét itt a gyérítés időszaka, egyre több ugyanis a vérszívó az elmúlt hetek enyhe csapadékos időjárása miatt. A munkálatokat az egész országban ezúttal is a katasztrófavédelem szervezés irányítja. Az írtás Szekszárd és Tolna térségében kezdődött kedden, a következő napokban pedig Tolna vármegye mintegy fele sorra kerül. Tolna vármegyében 7550 hektáron gyérítik a szúnyogokat ezen a héten. Ezt az ütemtervet ugye mi lakosok is, akár magunk is hétfőn délutánonként legkésőbb ehhez hozzájuthatunk. Itt három napon lesz beütemezve erre a hétre egyébként a gyérítés. Itt 6-án, 7-én és 8-án a már mondott egyébként 7550 hektárnyi terület. Összesen ez 49 települést érint egyébként ebben a vármegyében ezen a héten. A szakemberek csak akkor tudják kijuttatni a szükséges szert, ha azt az időjárás lehetővé teszi. Halasztás esetén viszont néhány nap múlva pótolják a munkát. Hogyha esősebb, csapadékosabb időjárás köszöntene be esetleg az elkövetkezendő napokban, vagy szeresebb időjárás, ilyen értelemben egyébként abszolút nem lenne hatékony már a védekezés, tehát ezeken az alkalmakon, ezeket a pótnapokra szokták ezeket a gyérítéseket áttenni. Érdemes egyébként nekünk is tenni az ellen, hogy a vérszívók száma drasztikusan emelkedjen. Ez a legkönnyebben úgy érhető el, ha felszámoljuk a környezetünkben, kertünkben található pangóvizeket, vagy a vízgyűjtőket például szúnyoghálóval takarjuk le.